Szeretettel köszöntöm a testvéreket. Olvasom a Lukács írása szerinti evangélium első részének 5., 6. és 7. verseit. Herodesnek, Judea királyának idejében élt egy pap, név szerint Zakariás, az Abija csoportjából. Felesége pedig Áron leányai közül való volt, és a neve Erzsébet. Igazak voltak mindketten az Isten előtt, és fedhetetlenül éltek az Úr minden parancsolata és rendelése szerint. Nem volt gyermekük, mert Erzsébet meddő volt, és már mindketten előre haladott korúak voltak. Keresztelő János történetével kezdődik a Jézus esemény. Az előfutár János születéséről ír először Lukács. Nekem nagyon kedves, akár János életével kapcsolatban, de még inkább Jézus életével, hogy Isten úgy küldi be ebbe a világba, hogy szinte észrevétlenül történnek az események. Nem fanfárok, nem királyi fölvonulás előzi meg, hanem egyszerű események történnek. Ime itt van előttünk, Judea dombvidékén egyik faluban élő idős pap Zakariás és a felesége Erzsébet. Nincs gyermekük, Erzsébet meddő volt, bizonyára sokáig imádkoztak gyermekáldásért, de most már ez sem teszik, mert hát idősek. És ott élnek, olyan szépen ír róluk a Szentírás, hogy igazak voltak Isten előtt, fedhetetlenül, nagy hűséggel végezték a szolgálatukat, és az is az események normál rendjéhez tartozott, hogy évente a vidéki papság közül is mindenki a beosztás szerint egy-két hétre a jeruzsálemi templomba ment, hogy segítsen az ottani szolgálatban. Így indul el Zakariás, ahogy majd olvassuk a folytatásban, és mindez a természetes események rendje szerint. Nem várnak sokat, annyit, amennyi ezekben az eseményekben úgy már ismert, és ahogy a mindennapok zajlanak. És Isten belép ennek a párnak az életébe, mert terve van velük, mégpedig nagy terve van az ő országa ügyében. És nekünk úgy kell figyelnünk most az evangéliumot, hogy Jézus áll a középpontban, és Isten országa eseményei. De mindezt abban az összefüggésben, hogy zajlanak a mi hétköznapjaink is. A megszokott eseményekkel, feladatokkal, néha valami különlegessel, de éljük a mindennapokat. És tudnunk kell, hogy Istennek terve van velünk is. Az életünkkel úgy általában, de az Isten országára nézve is, terve van velünk. Nem olyan nagy terve, mint ezzel a házaspárral, de egyszer csak belép a fedélzetre. Itt erről még most nem olvasunk, majd a holnapi igében következik, hogy tudomást szereznek róla, hogy Isten megszólítja őket, de ezt mi tudhatjuk már. És jó nekünk így tekinteni most is az életünkre.
hogy zajlanak a mindennapok, talán csendes események, látszólag nincs különösebb elképzelése Istennek velünk, és egyszer csak úgy, ahogy itt megjelenik a Bibliában Zakariás és Erzsébet, és kapjuk a történetet, megjelenik az életünkben az Úr küldöttje, majd újra mondom, ezt már holnap halljuk, de azért ezek a versek előkészítik már, és elkezdi velünk. És jó nekünk ma is így figyelni az eseményekre, hogy Uram, szeretném számba venni, hogy mi a te terved velem. Talán már eddig is sok mindent megmondtál, megértettem, elhívtál a követésedre, de szeretnék rendelkezésedre állni, és végezni a mindennapi dolgaimat. Úgy, ahogy ez a házaspár végezte, és közben nyitott szívvel lenni arra, hogy mit mondasz nekem? Mit akarsz elvégezni általam?